A Babits Mihály Kulturális Központban tartottak fórumot a térség polgármestereinek. A hagyományosnak tekinthető, összetartozást jelképező rendezvényt a Tolna megyei önkormányzat szervezte. Az eseményen az elért eredmények ismertetésén kívül a régióban tervezett beruházásokról is szó esett. Porga Ferenc, tamási polgármestere úgy fogalmazott, tapasztalatcsere szempontjából nagyon fontosak ezek az összejövetelek, mert távolabbi települések vezetőitől is lehet új dolgot tanulni. Én azt gondolom, hogy a megye vezetése jó kezekben van, jó kezekben volt az elmúlt időszakban, bizonyítják azok a beruházások, fejlesztések, amelyek a Tolna megyei önkormányzaton keresztül került kiírásra, és ugye települések valósították meg, és hát most egy újabb fejlesztési szakos előkészítésében vagyunk. Fehérvári Tamás, a Tolna megyei közgyűlés elnöke elmondta, az ilyen összejövetelek alkalmával többek között körvonalazódhat a megyét érintő fejlesztések jövőbeni listája. Nem igazán politikai jellegű történet lesz, hanem arról beszélünk, hogy miért jó együtt lennünk, miért jó együtt vezetnünk Tolna megyét, és miért tudjuk egymást segíteni a különböző események lebonyolításába, a fejlesztésekbe. Tolna megye szempontjából nagyon fontos beruházások zajlottak az elmúlt időszakban, melynek köszönhetően a kisebb települések is fejlesztésekkel gazdagodhattak.